Adás? Vétel? Tudtátok, hogy van egy olyan oldal, hogy 11foot8.com? Vagy az volt? 11foot8.com. Most csöndben van. Ez olyan szopóka, nyalóka. Igen, mert a múltkor beszóltam nagyon, hogy állandóan beszél, és hogy mi lenne, ha egyszer én beszélnék, egyszer meg ő beszélne, de most attól még 11foot8.com-ról van szó, és kész. Ez egy olyan videógyűjtemény, egy darab alul-felüljárót tartalmazó keresztezőszerűségről, ahol rendszerint mindenféle teherautók, buszok, lakóautók gyalulják a saját tetejüket le. De milyen szépen megborotválja, látod, hogy így végül csak az olyan termékek, az ilyen sallangok tűnnek el a tetejéről, ilyen. Na hát! Ez olyan szopó! Na, itt meg egy olyan dolog történik, fogalmam nincs, de minden egy papírt föl fog emelni Ákos, és akkor megtudjuk, hogy miről van szó. Gondolom, valamilyen olyan dashcam jelenetet fogunk látni, amitől leesik az állunk, és a na hát papírt is föl lehet emelni. Ez a műsor szerintem most nem lesz igazán jó. Valószínűleg mi rögvest egy fa elénk fogunk ugrani. Ennyi? Kellemetlen. Tolatni kéne, bácsi. Tolatni kéne, úgy, szépen tolatni kéne. Sajnos rá is esett. Hú, ez nagyon tetszik. Szegény. Emlékszel, hogy néhány éve az alacsony tárkában milyen disaster volt ebből? Hogy gyakran teljes mértékben eltűnt az erdő. Van meg föl papírod ehhez? Willy Wonkással meséljek még? Na, most az történik, hogy egy bácsi úgy döntött, hogy nem megy el flex korongéra a boltba. És ő papírból fog csinálni ilyen vágószerszámot. És így is lett. Befogta a Dremelbe, és gyakorlatilag minden lótudőt két darab papírlap összeragasztásával el tud vágni. De fémet! Emlékeztek, hogy amikor nagyon sokat szórakozik az ember mindenféle papírlapokkal, előbb-utóbb biztos elvágja az ujját. Mégis erről van szó, hogy két papírlap már kellően erős ahhoz, hogy akár asztalos munkát is végez vele. Jött a következő, igen. Hány papírod van? Na jó, nincs több papír. Ez volt az utolsó, most már beszélhetsz. Nem bírom ki. Fölrobbantam ennyit. Ezt akartam mondani, hogy ez Ákosnál szerintem országos és világrekord egyben. Ez egy nagyon jó kis cucc. Indigóban találtam, mert megint a kedvenced. Olyan, mintha egy óraszíj lenne. Végülis tulajdonképpen az is. Halló, nem hallak. Ez egy okosító, óraokosító. Nem hallom, amit mondasz, beszélj bele, amit... Jó, nekem meg faxom jött. Szóval ez egy ilyen, hozzáérinted a testedhez, és akkor azon keresztül tudsz, majd az ujjaddal fogsz tudni beszélgetni. Két ilyen kis technika van benne, az egyik az, hogy a csuklódat rögzíted, és az rezgést ad le, aha, amit a túloldalon itt valahol át is alakítja valami olyasmi másfajta a rezgésé, amiből neked hangod lesz majd itt. Tehát te semmi más nem csinálsz tulajdonképpen, mint a testeden keresztül közvetíted a hangrezgésszerűséget. És az nem nagyon tompítja el vajon, mert... Én nem tudom, nem mélyedtem el abban a részében, hogy kész van, de elvileg februártól már lehet venni $2 millió. Sikerült összekapniuk. 2900 szorosára. Úgyhogy ez egy tavalyi projekt volt, és elvileg ezt már lehet kapni, de az Indiegogon nem találtam kommenteket, hogy ezt most nem kéne csinálni, mert nem kaptunk semmit. Nem annyira bízom ezekben a dolgokban már. Most komolyan így fogok menni. Halló, igen, mondjad, persze Jolánka. Nem Jolánka. A biztonsági öröknek lehet, jó, tudod, akik mindig így beszélnek fel a mikrofonba, ide így próbálgatnak, meg így kihúzzák, meg így beszélnek. Végül is most az már annyira mindegy, hogy így vagy így, nem? Igen, de legalább nem kell tényleg drótos. De most valószínűleg most már inkább ezért használják. Igen, amúgy is ide, meg van olyan, ami erre a koponyacsont a sugároz, és az a egész jó hallasz. Akkor ez semmire nem jó, ezt megállapítottuk, ugye? Ez nagyjából semmire, viszont tök jó poén. Nem véletlenül gyűjt össze rá a két millió felesleges dollár. Ez viszont a zseniális, zseniálisa.
Igen. A nők mindig mondják, hogy nekik milyen nehéz dolguk van, meg hogy ugye havi baj, meg... És én próbálok itt időnként azt mondani, jó, de nekünk minden nap borotválkozni kell. Már akinek, és ez úgy fáj, meg nem jó, meg kipatogzik az ember bőr, és akkor mindig jön, hogy jaj, de nekünk még a gyereket nevelünk, meg szülünk. Jó, hát azért vannak itt nagyon hasonló problémák a férfiaknál is. Így van. Próbáljál már minden reggel hasra fordulni. Szerkesztettek egy nagyon klassz kis eszközt, a csajoknak föl tudnak venni a derekukra, két rohadt nagy golyót csináltak teniszlabdából, ha jól látom. Igen. Hogy na jó, akkor csajok, most egy napig legyetek kedvesek a mindennapi munkavégzés kérdésében. Ja, nyilván el van túlozva a dolog, és egy kicsit túl viccelik a dolgot, de neked van teniszlabda méretűd, vagy csak akkor? Há, Istenek, csak egy. Tudod, volt az a vicc, hogy fogadjunk, hogy kettőnknek öt van. Mi magának egy sincs? A fénymásolóba becsípte szegény a golyóját. Igen, inkább tudod, mit kellett volna valahogy azt megszerkeszteni, hogy egy jó feszes farmer mit művel egy herével, ezt valahogy átadni a nőknek. Igen, meg azért vannak olyan dolgok, amikor nem biciklire felülsz és mellé ülsz egy kicsit, meg igen, amikor már idősebb vagy és rájössz, ahogy a Fábris anyu mesélte, hogy leült a retyóra és a deszka és a fajasz közé csípte a golyót. Ilyenre még nem volt nekem, nem, még hasonló se, de nem akarom ezt elképzelni se. Figyelj, ezt te találtad, nem? Aha. És ez mi? Oké, jönnek a meteorok. Igen, képzeld el, hogy egy jófej ember, egy norvég festőemberke nekiállt tudományos kutatást is végezni, és rájött, hogy valami félelmetes mennyiségű kis apró meteorok bombázzák a Földet, amit eddig is tudtunk, csak nagyon nehéz... Nagyon szépek. Nagyon szépek, de várjál, ezek porszanak. Ez nem tudom, kóstoltál-e, de az volt végül is a koncepció, hogy ilyen nagyon régen nem használt lapos tetőkről, tehát olyan helyekre, ahol egyéb szennyeződés nem annyira jut, lehetőleg városon kívüli placokra, lapos tetőkről összesöpörték az összes port, és elkezdték egyesével a porszemeket analizálgatni. Négyzetméterenként 2-3 találat van, valóban porszem méretű, de valami elképesztően szép. De azt honnan tudják, hogy ez egy meteorit és nem egy... Az összetételéből meg lehet állapítani. Meg ugye általában a meteoritok, de nem mind, én még nem vagyok amatőr csillagász, úgyhogy most nyugodtan ki lehet engem javítani, de ezek valamilyen alakváltozással azáltal mennek keresztül, hogy a légkörben lépben megolvadnak, persze, és igen, akkor igen. Teljesen más formát és vesznek fel. És ezek porszemek, amelyik metszettet? Tehát ketté van vágva? Van, amelyik porszem. Igen, de ezek itt éppen nem. Ezek mert nem látszik metszettek. Egyébként ezek... mindegyiknek a formája, hogy túl szép kerek valószínűleg azért, mert hogy megéri egy kicsit. Igen, és ő általában legalább egy valamilyen kis zárvány tartalmaznak, mert ugye ez kiolvad, és az ki is ül valahova. Itt látszik, nézd meg, milyen jól néznek ezek igen, ki. Igen, igen. Mindegyik egy olyan, mintha egy ilyen gyűrű lenne luk nélkül. Ezeknek a norvég jazz zenész festőknek mennyi idejük van? Igen. Tulajdonképpen tök jó ötlet, nem? Ugyanannyi ideje van, mint ennek a faszinak. Van egy spanyol bácsi, most már tényleg bácsi, mert idősked. Csinált magának egy katedrálist. Azt hiszem, hogy még több. Felírtam, hogy mennyi. 50 éve egyedül épít egy katedrálist. Nézzétek meg a linket lent, mert nem csak ez a videó van, hanem van egy komplet cikk, ami elmagyarázza meg képekkel, illusztrálja, hogy miket csinált az öreg. Szó szerint álltak, tényleg szó szerint egyedül, tehát nem az van, hogy ez itt az ő projektje, hanem azt, hogy fogta meg, kiállt és csinálgatja. Mert hogy ami Jézusnak jár, az jár. Így van, és hogy is hívják adományokból, meg az ilyen maradék építőanyagokból, illetve per szemétből. Igen. Nem szép azért, tehát hogy messziről nézve nagyon-nagyon klassz, aztán ha közelebb mész, akkor látszik, hogy hát ez ilyen. Csak lassan valamit kéne csinálni, mert szerintem nem nagyon van már messze neki a vége. Igen, de én szerintem ezt nem tervezi befejezni. Átveszik a makáig? Szagrande felújja, hát azt is pár száz építik. A legvégére hagytam egy ilyen nagyon-nagyon vicces, ez egy Instagram oldal egy fószárnak. És ő ezt miből, valamiből elkészíti a... Ja, hogy ez mozog! Mozog! Tehát ugye olyan, mintha alienek mindenféle tűzcsapra, kukás, szemetesre, meg konténerre, meg ilyenekre rá, aggatja őket, és ahogy mész az utcán, egyszer csak azt látod, hogy Jézus Isten, itt egy alien pulzál, meg mindenfélét csinál. Szerintem beszarnék, hát nézd meg ezt igen, a postaládát. Én először azt hittem, hogy ez egy Photoshop művész, tudod, hogy csak a képekre van rá tévé, de hogy ez tényleg kész és mozog. És ilyen gusztustalan, ilyen csápjai vannak meg.
Ja, hát úgy betuszkolnak itt mellette egy levelet szívesen. Nesze öreg, vidd el! Szaladj a nyolc lábaddal! 30-40 kis dolgot küldtetek az elmúlt időszakban, úgyhogy köszönjük szépen, továbbra is nyugodtan küldjetek, de nagy királyok vagy. Csinálunk ilyen rövid kis hétköznapi szösszeneteket, amikor csak titeket mutatunk. És nagyon rajta vagyunk ahhozon, hogy a megfelelő méretűt tegyük bele a videóból, mert ismét érkeztek ilyen copyright klémek. Olyan idiotizmusokról, ami tényleg tök jó nekik, tehát ugye ilyen, mint hogyha az ő reklámjukat mutatnánk be nektek is. Gyakorlatilag igen. Ja, mindegy, hát végül is. Azt megpróbáljuk mindenképpen, hogy lejjebb visszük, ilyen 10-12 másodperces kis szösszeneteknél többet nem teszünk be egy részbe. Mert úgy látszik, hogy az verik ki a biztosítékot. Igen, és ismét volt egy, amit teljesen is távolítottak, mert pedig blokkolva van. Igen, valami tök régi. Ráadásul egy legós, aki épített, maga épített egy nagyon szép legó autót, sportautót, nem ezt az óriási nagy felfüggesztéses, meg mindent is. Tökre szívesen bemutattuk ezt nektek, hát mindegy, úgy látszik, hogy nem szeretné, hogy bemutassuk. Főleg az a meglepő, amikor ilyen trailer, meg ilyesmi jellegű cucc miatt, ami kvázi egy reklám, tehát mi beteszünk egy reklámot ingyen igen. egy műsorba, akkor az... Innen üzenjük, zavarja. Hogy a Fast and Furious 8-at, tehát a Halálos Zsíram 8-at ne nézzétek meg csak azért se, ne nézzétek meg, mert kivették. Amúgy is szar.